Először is, építeni csak békében lehet. Ezért továbbra is olyan kormányra van szükségünk, amely ezt nem fél képviselni a világ bármely pontján. Másodszor, a magyarok pénzének a magyarok érdekében kell hasznosulnia. Fogalmazhatnak meg ellenfeleink bármilyen ígéretet, de arról mélyen hallgatnak, hogy mindazt a forrást, amit az ország és a térség szolgálatába lehetne állítani, Ukrajnába küldenék. Mi nem engedjük, hogy elzálogosítsák a jövőnket. Sem Ukrajnáért, sem a háborúért. Harmadszor. A világ eseményei az elmúlt években többszörösen megmutatták, hogy a veszélyek korát éljük. Ahogy a nagymamám szokta mondani, a világ a megbolondulás felé halad. Ilyenkor felértékelődik a stabilitás, a kiszámíthatóság. Bizonytalanság helyett biztos partnerekre van szükség. A kormányra számítani lehetett minden kihívás közepette. Legyen szó például migrációról, járványról, háborúról vagy a mindennapokról.